Hát nagyon sok szeretettel köszöntelek titeket a első vlogmas videómban, amit ráadásul kamera előtt veszek fel. Ez nekem nagyon nagy újdonság, mert mindig is bizonytalan voltam abban, hogy a kamerába beszéljek, és most úgy döntöttem, hogy eljött az ideje, hogy kipróbáljuk ezt is. Leginkább azért, mert egy nagyon izgalmas időszakban vagyok épp. Egyrészt amiatt, ami már megtörtént novemberben, a novemberi izgalmak miatt, másrészt pedig ami következik, a december, ami nekem egy nagyon-nagyon kedves időszak. Úgyhogy egy kicsit most őszintén jól esik az, hogy csak úgy beszélek nektek, és egy kicsit olyan, mint amikor egy nagyon jó barátnak, barátnőnek, bárkinek, aki kedves nektek, meséltek valamit teljesen felhőtlenül, bármiféle tervezés nélkül, és egyszerűen nagyon jól tud esni, úgyhogy most gondoltam, én is teszek egy próbát, és beszélgetünk egy kicsit így is. Szóval kezdeném is a november elejével, mert egy olyan félelem legyőzési folyamaton vagyok túl, amire őszintén nem feltétlenül számítottam, és nem terveztem így még egy hónappal azelőtt, de aztán végül így alakult, és nagyon örülök neki, hogy elkezdtem. Az első, mondhatjuk, hogy apróbb, mert valószínűleg nagyon sokak számára ez egy tényleg apró dolog. Szóval egy apróbb félelem volt, amit ismét sikerült legyőzni, és nagyon örültem neki, az pedig a repülés, mert a szeptemberi hazautazásom után, november elején ismét hazarepültem egyedül, és tudjátok, hogy nagyon-nagyon nem szeretek repülni, nem feltétlenül azért, amiért sokan nem, mert talán legtöbben attól félnek, hogy egyszer csak lezuhan a repülő. Nekem semmiféle ilyen félelmem nincs, hanem inkább a kiszolgáltatottságérzés, meg azt, hogy semmi ráhatásom nincs a dolgokra, inkább ez az, ami nagyon kellemetlen számomra. Úgyhogy ez az, amit igyekszem legyőzni minden egyes repülésnél, és most egy kicsit büszke voltam arra, hogy ilyen rövid időn belül kétszer is repültem oda-vissza, úgyhogy talán ezzel kezdődött az egész, viszont ami ennél egy sokkal nagyobb dolog volt még nekem is, az oka annak, amiért hazarepültem, mert képzeljétek, elkezdtem egy fogászati kezelést, gyakorlatilag megcsináltatni a fogaimat első körben egészségesre, majd sokkal szebbre, mert az oka annak, hogy nem nagyon beszéltem így a kamerába, szerintem leginkább a fogam, a fogsorom, mert sosem tetszett igazán, és mindig volt egy jókora önbizalom hiányom miattuk. Nem azt mondom, hogy nagyon-nagyon csúnyák, de én nem tartom őket szépnek, és gyerekkorom óta ilyen sajnos, és sosem tudtam venni a bátorságot arra, hogy belefogjak ebbe az egészbe. Nem tudom feltétlenül megmondani az okát, hogy miért tartottam tőle ennyire, de ez van, ez az igazság, úgyhogy el kellett teljen ennyi év, mire belefogtam, és nagyon örülök, hogy megtettem, úgyhogy ez volt a második ilyen félelmem, amit sikerült legyőznöm. Valószínűleg csak márciusban lesz kész, és lesz tényleg olyan szép, amire azt mondom, hogy nekem is tetszik, és elégedett vagyok vele,
de nem akartam annyit várni azzal, hogy beszélek egy kicsit nektek a kamerával, mert tényleg nagyon vártam, és nagyon jól esik most ez így, úgyhogy remélem örültök neki. Aztán a következő dolog, ami egy picit félelemlegyőzésnek is tekinthető, az az, hogy betöltöttem a 30-at november elején, és őszintén akarva akaratlanul azért egy ilyen mérföldkőnél szerintem az ember végig gondolja azt, hogy mi történt vele addigi élete során, és hol tart éppen akkor. Nekem legerősebben az jött fel folyamatosan, hogy vajon a gyerekkori énem mit szólna ahhoz, ahol éppen most vagyok. És rengeteget gondolkodtam ezen. Legerősebben az jött fel bennem folyamatosan, amikor tinédzserként éppen azon gondolkodtam, hogy mennyire máshol lennék, és ezt most nem feltétlen helyszínben gondolom, hanem nagyon sok minden másban, például az engem körülvevő emberekre gondolok ilyenkor, rájuk is, hogy nagyon sokszor abszolút nem a jó társaságban voltam, nem a számomra megfelelő és építő társaságban, hanem egy olyanban, ami például tínédzserként nagyon lehúzott és olyan irányba vitt, ami nekem abszolút nem volt kifizetődő, és itt most nem arra gondolok, hogy a jövőmet nem segítette elő, vagy hogy nem volt belőle hasznom, tehát semmi ilyesmire nem gondolok, egész egyszerűen a boldogságra gondolok, hogy mennyire nem voltam boldog sokféle társaságban, amiben éppen voltam, és mindig másra vágytam, mindig arra vágytam, hogy ha egyszer majd felnőtt leszek, akkor legyen egy olyan társam, aki mellett nyugodt lehetek, és aki nyugodt és kedves. És mindig erről ábrándoztam, hogy egyszer majd egy elképesztően nyugodt környezetben lehessek. És nagyon sokáig nem adatott ez meg, nagyon sokáig nem volt rá lehetőségem, és ebben nekem is van azért felelősségem, mert például az, hogy kikkel voltam ezek alatt az évek alatt, azt én választottam meg, az én döntésem volt, és pontosan ezért is haragudtam magamra utólag nagyon sokáig, hogy miért hagytam, hogy ennyire sok időt elvegyen az életemből egy-egy ember, egy-egy személy, de aztán arra jutottam, hogy akkor abban a helyzetben én erre voltam képes, én ezt éreztem jónak, vagyis azt. és egyszerűen nem tudom azt megváltoztatni, hogy akkor miért nem máshogy döntöttem, miért nem vettem észre, ha valami nekem nem jó. Egyszerűen így alakult, és kész. Ezen már nem tudok változtatni, de a konklúzió az egészben végül az volt, hogy a sok nehézség ellenére szerintem nagyon büszke lenne a gyerekkori énem a mostanira, és ezt nagyon... Úgyhogy ez egy nagyon érdekes tapasztalás volt, így 30 környékén, és nyilvánvalóan rengeteg minden vár még rám, nagyon sok mindent nem értem még el, ami lehet, hogy másoknak ennyi idősen már rég megvan, de ez is egy olyan dolog, ami majd alakul, és azt hiszem, hogy a jó úton vagyok, és nekem ez számít a legeslegtöbbet, hogy végre megtaláltam azt az utat, ami valóban az enyém, és ami teljesen 100%-osan autentikus hozzám, és ez nagyon-nagyon sokat jelent, sokkal többet, mint nagyon sok minden más, úgyhogy ezt mindenképpen el akartam nektek mesélni. Aztán, ami még eszembe jut, de nyilvánvalóan sokkal kisebb jelentőségű, de nekem mégis egy nagy lépés volt, az, hogy csináltattam 2 tetkót. Ezt egyáltalán
Tehát semennyire sem terveztem, amikor elindultam innen Budapestre, viszont ott valahogy eszembe jutott, hogy én már nagyon régóta szeretném, de sosem jött el az alkalom hozzá, úgyhogy találtam egy jónak tűnő tetoválószalont, ahol azonnal csinálnak tetoválásokat, és a szerencse, nem tudom, minden összeállt, és egészen elképesztő, hogy mennyire kedvesek voltak, mennyire jó tetoválót találtam, abszolút nem sok pénzért, és tényleg nagyon szép munkát végzett, úgyhogy nagyon-nagyon jó élmény volt ez így a fogászat, meg a sok izgalom után. Én nagyon örülök neki, hogy megléptem. Szóval otthon így kiemelkedően talán ezek az izgalmak voltak, de utána azért, csak hogy ne legyen egyszerű a november, hazaérve képzeljétek el, hogy elkezdtem kicsit körülnézni a nappaliban, hogy mit hogyan fogok dekorálni karácsonyra, és észrevettem először csak az ablakban, aztán mindenhol máshol is szinte, iszonyatosan, elképesztően nagy mennyiségű penészt. Először tényleg csak itt-ott, aztán rájöttem arra, hogy közelebbről megnézve az egész nappalink áll a penészben. És ezt úgy képzeljétek el, hogy konkrétan ez az alatt, a másfél hét alatt történt, amíg nem voltam itthon, mert Peti 12 napot dolgozott egyben, és tényleg csak azért jött haza, hogy egyen, elvigye a kutyát, és utána meg aludjon. Tehát az, hogy a nappaliban időt tölt, az abszolút nem volt opció, tényleg nulla ideje volt erre, és nagyon rosszul jött ki, mert pont abban az időszakban kezdődtek a mínuszok, amikor én elmentem. Egészen addig nem volt semmilyen probléma. Bőven elegendő volt az a szellőztetés, ami addig volt, és tényleg semmi problémánk nem volt. Viszont valószínűleg ott volt ez a penész már előtte is, csak sosem adtunk neki teret, mert folyamatosan szellőztetve volt, folyamatosan takarítottam, viszont ez alatt, az egy hét alatt elmaradtak a szellőztetések. És tényleg olyan szintű penész uralkodott a nappaliban, hogy nem volt más választásunk. Az egészet ki kellett pakolni, penészteleníteni és kifesteni. Mikor úgy terveztem, hogy egy nagyon nyugodt és stresszmentes adventünk lesz, és gyakorlatilag annyi lesz a teendő, hogy lepakolom az őszi dekort, takarítok és felrakom a karácsonyit, hát ez nagyon nem sikerült így, és óriási felfordulás volt az egész házban. Kutyával ez egy plusz extra nehézség, főleg egy border collie-val, amikinek aztán akkora a mozgásigénye, hogy nem tehetjük meg azt, hogy egyedül hagyjuk szegényt egész nap, úgyhogy nem volt egyszerű, de azt hiszem, hogy mostanra túl vagyunk rajta. Szóval nem éppen úgy alakult, ahogy terveztük, közben mindketten dolgoztunk, úgyhogy délutánonként, meg hétvégén volt rá idő, hogy ezt csináljuk. Nyilván nagyon sok mindent lehetett volna még másképp, például a falak egyáltalán nem egyenletesek, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy ennél sokkal precízebb munka kellett volna ide, de úgy voltunk vele, hogy mivel nem a miénk, ezért nem vágunk bele most egy nagyobb projektbe, éppen elég ez így is nekünk. Úgyhogy most itt ülök a kész nappaliban, el se hiszem, hogy meg vagyunk vele. Biztosan mesélni fogok még a következő felvételek alatt is, de mindenképpen meg akartam említeni most is, mert ez is az igazság része, és tényleg nagyon hálásak vagyunk azért, hogy Skóciában, a tengerparton lakhatunk, de azért bőven megvannak ennek a hátrányai is, mint például ez az iszonyatosan párás levegő, amivel folyamatosan küzdünk. Most például biztos vagyok benne, hogy egy percre se hagyhatjuk magára majd a házat, nyilván átvitt értelemben, de tényleg
folyamatosan szellőztetni kell, folyamatosan takarítani kell, főleg úgy, hogy egy kiskutyánk is van. Muszáj ezt így, mert konkrétan egészségtelen volt ebben a szobában például létezni. Úgyhogy igen, ez is hozzátartozik. De hát most végre vége, és kész vagyunk vele, és iszonyatosan jó érzés, mert végre feldekorálhattam karácsonyra is, és azt hiszem, hogy sikerül úgy elkezdeni az adventi időszakot, ahogy szerettem volna, úgyhogy iszonyatosan örülök neki, és nagyon remélem, hogy ti is velem lesztek a következő néhány hétben. Nagyon igyekszem több videóval is készülni nektek, és megmutatni, hogy mi hogyan töltjük az adventi időszakot, meg az ünnepeket. Igyekszem Skóciával kapcsolatos dolgokat beleszőni, de biztosan lesz erdélyi rész is, ami számomra iszonyatosan különleges lesz. Remélem, hogy ti is szeretni fogjátok. Úgyhogy igen, ez pedig a jövő izgalma. Nagyon-nagyon várom a decembert, és őszintén azt gondolom, hogy ilyenkor mindenki egy kicsit jobb emberré válik. Én legalábbis mindig ezt érzem magamban, és olyan jó lenne ezt megtartani ilyen formájában az új évre is. Ez most csak egy ilyen side gondolat, ami eszembe jutott. Nem is tudom, hogy akartam-e még valamit mesélni, hogyha igen, akkor azt még belerakom a videóba, de nyilvánvalóan majd ilyen alábeszéddel. Úgyhogy azt hiszem ennyi. Nagyon-nagyon örülök, hogy sikerült most ezt a kamerába beszélős részt is felvenni. Nagyon régóta ki szerettem volna próbálni, és remélem, hogy örültök neki, remélem, hogy tetszik nektek az, ha néha ilyen is lesz benne. Vettem egy mikrofont, ami Vinted-en féláron volt, és szerintem nagyon jó, úgyhogy remélhetőleg sikerül majd ilyen videókat is felvenni még, vagy hát ilyen részleteket a videókba. Most azt hiszem, hogy folytatjuk ezt a videót, és ennyi. Az első közvetlenül a kamerába beszédem alatt megszámolni sem tudom, hányszor ejtettem ki a számon az úgy, hogy a nyilvánvalóan és az iszonyatosan szavakat, de kérlek nézzétek el nekem, nagyon igyekszem majd lehagyni ezeket. Az első vlogmas részt tehát mindenképpen szerettem volna annak szentelni, hogy egy kicsit összegzem a késő őszt, így mindig sokkal tisztább fejjel tudok belekezdeni a decemberi készülődésbe, és jóval intenzívebben tudom átadni magam neki, igazán átélni minden percét. Tudom, nem mindig könnyű élvezni ezt az időszakot, sőt, a munka sűrűjében sokszor csak még ingerültebbnek, stresszesebbnek tűnik ez a néhány hét, mint bármelyik másik az évben. Az is volt a célom, hogy talán egy kis ötletet adjak nektek arra, hogyha van egy fél órátok, üljetek le, gondoljátok át nagy vonalakban, hogy mi történt eddig, mi az, aminek még meg kell lennie decemberben, egy kicsit tervezgessetek előre, ez talán segíthet abban, hogy legalább a hónap második felét sikerüljön kevésbé gondterhelten tölteni. Én is ezen dolgoztam, és dolgozom is éppen. Remélem szívesen vettétek, hogy meséltem a félelmeim leküzdéséről is, mert leginkább azért osztottam meg ezeket az eddigieknél talán még személyesebb gondolatokat, hogy igenis beszéljünk róluk. Beszéljünk arról, hogy az apró félelem is félelem, és annak leküzdése is lehet óriási jelentőségű számunkra. Ami pedig a vlogmas sorozatot illeti, igyekszem minél több videót hozni, mert egy ilyen káosszal teli időszak után érzem csak igazán, hogy engem ez mennyire feltölt. Nem ígérek számokat, sőt, biztos vagyok benne, hogy ennél jóval rövidebbek is lesznek, de a céljuk most egész egyszerűen annyi, hogy közösen hangolódjunk, miközben próbálok megosztani veletek őszinte, kis és személyes, karácsonyi hangulatú pillanatokat a kis napjainkból innen, Skóciából. A mai videó zárásaként pedig hoztam néhány képsort arról, hogy hogyan öltöztettük át a kis benézes cottage-unkat friss, tiszta, karácsonyi ruhába. Köszönöm, hogy itt voltatok,
Találkozunk a következő videóban. Whoa, oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh. La, da, da, da. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh. La, da, da, da. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights. So you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh. La, da, da, da. Making our Christmas memories. Yes, these are the good times with you. Don't even care what we do if I spend it with you. Just you and nobody else. It's so good to see you again, to see you again. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire, chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.